Szombaton a Csernátoni Haszman Pál Múzeum látványos rendezvénnyel örvendeztette meg a régi gépek szerelmeseit. Sor került a 12. Csernátoni burroktatóra, ahol ez alkalommal is népes közönség szállta meg a Skanzen udvarát. A rendezvényen Erdély-szerte egyedülálló mezőgazdasági szerszám és gépgyűjtemény érdekes darabjait, traktorokat, stabil motorokat, motorbicikliket, házi eszkábálású erőgépeket és persze régi személygépkocsikat tekinthettek meg az ide látogatók. Magyarországi és hazai gépészszakemberek közreműködésével egésznapos programot kínáltak, ahol a szakmai rész mellett az egész család számára biztosítottak elfoglaltságot. Gépfelvonuláson, gépbemutatón, előadásokon, kiállításokon, koncerteken és családos programokon vehettek részt az érdeklődők. A csernátoni burroktató azzal a szándékkal indult, hogy évről évre megrendezendő őszi eseménye legyen a Csernátoni Haszman Pál Múzeumnak. Mezőkövesden a Hajdú Rálphis János Mezőgazdasági Gépmúzeum testvérintézményünk. Minket oda meghívtak többször az ő rendezvényükre, szeptember első hétvégéjén van ott a gépész találkozó, most már ők 25. kiadásához értek, és mi egy kicsit úgy kívántuk, hogy de jó lenne itt nálunk is, na aztán ez a sok minden összeadódott, hogy adjunk lelket újra ezeknek a hallgató öreggépeknek, amelyek ugye valamikor egy közösséget kiszolgáltak, kenyeret, ételt adtak a közösségnek, legyen az a traktor, a gőzgép, a cséplőgarnitúra, vagy akár egy stabil motor, és akkor álmodtunk egyet, hát azt hiszem nem akkora nagyot, mint amekkora lett ez a rendezvény, persze álmodunk mindig nagyokat, de remélni sem mertük, hogy ennyi embert megszólít. Ez mindig egy egésznapos, kulturális kis fesztivál, ahol úgy igyekszünk, hogy a legkisebbektől az idősebbekig mindenkinek legyen tennivalója. Ezt a napot, szeptember 3. szombatját évről évre el lehet itt tölteni a Csernátoni Haszman Pál Múzeum kertjében, régi gépek társaságában. A gépek felvonulása 13 órakor kezdődött. Addig szabadon nézelődhettek, beszélgethettek és érdeklődhettek a látogatók. A gyerekek különböző kézműves foglalkozásokon vehettek részt, üdítőt és sört lehetett fogyasztani a sátrak alatt, és közben készült az ízletes lángos és a híres csernátoni kürtős kalács is. A felvonuló traktorok, mezőgépek és különböző járművek egy tiszteletkört tettek a faluban, majd visszatértek a múzeumkertbe. A gépek nagy része persze traktor volt, amelyeknek az életkoruk 100 év feletti, de nem kevésbé voltak látványosak a néhány generációval fiatalabb társaik sem, amelyek közül sokuk még ma is használatban van. A múzeumba idén is érkeztek anyaországi gyűjtők, akik szokásukhoz híven segítettek az intézmény munkatársainak feljavítani a régi gépeket, de ugyanakkor magukkal hozták a saját gyűjteményük pár érdekes darabját is. A Magyarország legnagyobb traktorgyűjteményével rendelkező Lévai Sándor gyöngyösi vállalkozó és egyben gépgyűjtő a rendezvény lelkes támogatója és állandó partnere. Több mint 10 évvel ezelőtt találkoztunk a Pali bácsival és a múzeumban dolgozó emberekkel, és megismerkedtünk, és eljöttünk a kedves barátaimmal megnézni a múzeumot. És kérdeztük tőlük, hajnal 1:30-re értünk ide, hogy nem gondolkodtak esetleg olyan rendezvény lebonyolításában, mint amilyen Mezőkövesden is szoktunk csinálni. És akkor mondta a Pali bácsi, hogy sajnos nem működnek a gépek. És akkor megbeszéltem a kedves magyarországi barátaimmal, akik ugye gépszerető, hozzáértő emberek voltak, és az ország minden részéből, Szarvastól kezdve Budapest gyárról mindenhonnan jöttek, és akkor egy csapattal eljöttünk ide, és elkezdtük a gépeket felújítani. És azt mondom, hogy most már egy rendezvényre bőven elegendő mennyiségű gépet megjavítottunk, ami működőképes. Persze természetesen gondozást igényelnek, mert ami a szabad ég alatt van, azt szinte minden évben valamilyen szinten javítani kell. Mivel én is gépgyűjtő vagyok, Magyarország legnagyobb mezőgazdasági erőgép gyűjteménye található nálunk, ezért mi egy kamionnal minden évben szoktunk hozni 4 darab traktort. Az idén, ugye, hát én azt gondolom, hogy magyar embernek a magyar gyártású gépeket kell legfőképpen reklámoznia, és 4 darab Hoffer traktort hoztunk ide, 4 különböző fajtát, és ebből 2 olyan, amit
Magyarországon sem látnak az emberek, csak akkor, hogyha eljönnek hozzánk, mert ez az egy darab van belőle, és az most itt látható Csernátonban. Tehát én azt gondolom, hogy aki idejön, az technika történeti szempontból is kuriózumokat lát, az itt található gépek tekintetében is, az idehozott gépek tekintetében is. És azt mondom, hogy Magyarországon is mindenki összeteheti a kezét, ahol 6 darab Hoffer traktor vonul fel egy felvonuláson. Azt mondom, hogyha mindenben olyan előrelátó lennék, az csodálatos lenne, mert én mondtam, hogy ki fogjuk nőni a múzeum udvarát, hogy előbb-utóbb kicsi fog lenni. És hogyha a mai rendezvényt is megnézzük, hogy hány ember tekintette meg, akkor azt hiszem, hogy mindenki örömmel gondol vissza arra, hogy elkezdtük ezt a dolgot. Közösségépítés szempontjából is rendkívül fontos a közösségnek, hogy ilyen rendezvényei vannak, mert én úgy gondolom, hogy ez nagyon összehozza a közösséget, mert minket is nagy örömmel tölt el és felemelő érzés egy ilyennek a részesének lenni. Háromszék egyik legszínesebb és legérdekesebb rendezvénye a burroktató, ahova egyrészt a magyarországi Kiskőrösről, Szarvasról és Gyöngyösről érkeztek, de Székelyföldet többek között Csernáton, Torja, Lemhény, Sepsiszentgyörgy, Kovászna, Gyergyószent Miklós, Csíkszereda és még sok más település is képviselte. A csernátoni burroktató az a rendezvényünk, amely véget sem ér, és már kérdezik, hogy mikor lesz a következő, és már jelentkeznek a következőre. Tehát tényleg annyi pozitív visszajelzés volt, annyi jó ember állt mellénk, úgy mondjam így, hogy a jó ügy mellé egyáltalán, hogy a gépeinket segítenek restaurálni, rendbe tenni, de ők maguk is vásárolnak egy régi traktort, tehát most már van ennek egy ilyen mozgalma, szinte azt mondhatom. A főbejárattól nem messze lévő búbos kemencében illatozó házi kenyeret sütöttek, de szokásossá vált az is, hogy évente felújítanak és be is mutatnak a közönségnek a múzeum tulajdonában lévő stabil motorokból. Volt cséplés bemutató, kézműves foglalkozás a Békéscsabai díszítőművész szakkör és Hegyeli Hunor vezetésével, népi gyermekjátékok, tombolasorsolás, megtekinthették Boros László makett kiállítását és a Felső Háromszéki Ifjúsági Fúvószenekar koncertjét, valamint a Kézdi Szentléleki Perkő néptánc együttes műsorát. A rendezvényt a Cover & Cover együttes koncertje zárta Kátai Judittal és Orbán Ferenccel.